Sziasztok! Az előző részben egy állóvízi keszekhorgászathoz általam előszeretettel használt szerelék készítését mutattam meg nektek, illetve azt az olmozást, amit én leggyakrabban alkalmazok, mikor egy ilyen finomabb pecát próbálok csinálni. A mai részben viszont az egyik kedvenc vizemre, a matyéri evezős pályára fogok nektek mutatni egy szereléket, olmozást, amit általában ezt az egyfajta olmozást használom leggyakrabban. Ez egy stabil, lerakott, kimondottan pontyhorgászatához általam előszeretettel alkalmazott olmozás lesz. Ugye pontyozásnál is beszéltünk, mert van egy finomabb pontyozás, meg egy durvább pontyozás. Ugye a durvább pontyozás az, amit említettem, hogy lefektetjük az előkét, fölrakunk egy nagyobb csalit, és megvárjuk, amíg a hal odaér, és megeszi a csalinkat. Ehhez használjuk ezt a fajta csőantennás úszót, aminek látszódik is, hogy a nyakánál is van egy drót erősítés, ami azt a célt kívánja szolgálni, hogy ellenállóbb legyen az úszó, adott esetben egy kiakadó horog, visszacsapódó szerelék, nem olyan sérülékeny. A másik opció ugye ez a finomabb, amit már említettem az előző részben. Ez egy vastagabb műanyag antenna, ugye ez inkább ilyen kárász, beugró pontyok horgászatánál érintő, ilyen kicsit lerakva, élő csali is játszik, de ez már elbírja azt, hogy egy szem csemege kukoricát fölrakva a horogra tudjuk vezetni az úszót. Ezt inkább vezetett csali használatánál alkalmazom ezt a fajta úszót, míg a másikat, a vastagabb csőantennást, ezt pedig a megállított nagyobb csalival történő pontyozáshoz használom. Én ebben az esetben most a mai videóban azt szeretném nektek megmutatni, hogy azt a szereléket hogy készítem, amit ehhez a lefektetett pontyozós horgászathoz szoktam alkalmazni. Ehhez most választottam egy 2 g-os úszót. Ugye kell a 2 g, viszonylag nagy stabilitást akarok adni, a matyér általában áramlik. Ugye az uralkodó szélirány, ez ilyen északi szél szokott lenni általában, ez balról keresztbe fújja végig a pályát, ugye körbe-körbe szépen a vízáramlat, ahogy megy, beindítja a vizet, ezért kell a nagyobb méretű úszó ahhoz, hogy stabilan meg tudjuk tartani a szerelékünket a kívánt helyen az etetésünkön. Ehhez a szerelékhez 16-os zsinort szoktam használni főzsinórnak, mindjárt meg is keresem, ide kikészítettem. 16-os zsinort szoktam használni főzsinórnak, erre kötöm a szerelékemet. A metodika majd, nem ugyanaz, mint a keszeges pecánál, zsinórra fölfűzzük az úszót, mehet utána a 3 szilikoncső, ugyanúgy 2 rövid, 1 hosszabb, ez nem változik. Amikor ezeket fölraktuk, ugye itt már most az úszó karbonszárára föl is fűzöm. Mind a 3-at. Ebben az esetben is ugyanúgy szoktam eljárni, hogy az alsót 1-2 millivel hagyom túllógni az úszó szárán, illetve a felső ütközőt én soha nem szoktam teljesen az úszó test alá fölhúzni, elhagyok egy ilyen 1,5-2 centit, ez teljesen rátok van bízva. Ebben az esetben úgy szoktam csinálni, hogy már előre megkötöm a hurkot, amiben az előkét fogom akasztani. Ugyanis ez, amit én használok olmozást, ez teljesen tudom már, hogy milyen ólomozás lesz, nagyjából tudom azt, hogy hány darabból fog készülni, és a helyét, az olmok helyét, azt mindig ugyanoda rakom. És ezek a kemény pontyozó szerelékeim, ezek mindig ugyanúgy vannak olmozva, nincs bennük eltérés, ezeket már így fejből, az évek tapasztalata alapján simán helyére tudom rakosgatni az olmokat. Jó, meg vagyunk a hurokkal, a hurok fölé fog menni egy jelzőólom. Ez esetben én nem szoktam nagyon finom jelzőolmot használni, ugyanis pontyozunk. Kevésbé érzékeny a ponty.
mint a keszegfélék, illetve stabilan helyben akarom tartani a szerelékemet. Ehhez nyugodtan használhatunk egy keszeges szemmel nagynak tűnő jelzőolmot. Ez jelen esetben most egy 7-eset, de rakhatunk 6-os méretű jelzőolmot is. A következő ólom az ugyanakkora, mint a jelzőolmunk volt, és 11 centire fog elhelyezkedni, kb. 10-11 centire fog elhelyezkedni a jelzőólomtól. És még mindig maradunk a jelzőólom méretnél, ez pedig 22 centire fog elhelyezkedni a második olmunktól. Pont dupla annyira szoktam rakni, mint az első olmot. A jelzőólom méretű sörétekből 4-et szoktam rakni. 4-et szoktam fölhelyezni. Adódott már úgy, hogy lentebb kellett húznom ebből a méretből még egyet, mert akkora volt az áramlás a matyéren. És akkor van lehetőségünk, egyen lentebb húzzuk, a jelzőólom mellé lehúzunk még egyet, és akkor behúzzuk a következőt ide 10 centire. Megmarad az olmozásnak a kiosztása, csak a lenti, az előkét rögzítő ólom, az még stabilabb, még inkább rögzítjük a fenékhez. És utána a szükséges ólommennyiséget 4-5 darab nagyméretű sörétólomból szoktam kirakni. Ez jelen helyzetben most 1-es sörét lesz, ez 0,26 g-os sörét, ami azt jelenti, hogy 5 darab sörétet kell körülbelül felrakjunk még ebből a nagyméretűből, hogy a 2 g-os úszó, illetve a kis sörétolmok nagyjából jól álljanak a zsinórunkon. Ennek a szereléknek is csak a durva olmozását szoktam otthon elvégezni. Mint hogy az előző részben is mondtam, a finom hangolást azt mindig a vízparton végzem már el, az adott vízhez igazítva. És ilyen nagyon pici sörétekkel szoktam behangolni. Mindig a főolmozás fölötti részre rakosgatom őket. Ezek bármikor, pillanatok alatt eltávolíthatók, és nem sértik úgy meg a zsinort. Körülbelül a szerelék az így néz ki. Ez látszódik, hogy a jelzőólomtól 30 centire van már a főolmozás. Ez az egész azt szolgálja, hogy minél stabilabban, fenékhez közel, lefektetett előkével próbáljam megfogni, meg nyugodtan fölkínálni azt az egyszem kukoricát, vagy kukoricacsonti csalit. Ez körülbelül így, hogyha az asztal a tó medre, akkor egészen úgy van olmozva, hogy az alsó jelzőólom érinti a feneket, és az egész előke nyugszik a fenéken. És megnézzük, hogy az olmozásom, csak most ezt húznom kell rajta egy picit, mert valószínűleg a csőbe leérne, majd utólag fogjuk beállítani akkor, hogy állunk. Most per pillanat még azt mutatja, hogy egy kisebb olmot nyugodtan felrakhatok, ahhoz, hogy elérjük a kellő kisúlyozottságát az úszónak. Úgy, ahogy az előző részben már mondtam, én ezeket a plusz olmokat már mindig a főólom fölé szoktam rakni. És akkor az alul kialakított olmozáson már nem változik. Most jelen esetben itt már nem ragaszkodom ahhoz, hogy az úszó nyakáig legyen kisúlyozva. Sokszor ilyen fél antennáig nyugodtan lesúlyozom. A vízparton még úgy fogom beállítani, hogy körülbelül az úszóból ez a maximum 1 cm fog kilátszódni így pontyozásnál is, de ugye itt ezt be tudjuk állítani már fél antennára is az úszó súlyozását nyugodtan, mert a felkínált csali súlya nem befolyásolja az olmozásunkat, ugye, mert az egész a fenéken fog feküdni nyugodtan. Ha ezzel megvagyunk, most per pillanat az úszót ilyen fél antennára súlyoztam itthon,
Ha ezzel meg vagyunk, akkor ugyanúgy, mint az előző szereléknél nagyon más teendőnk nincs. Létrára tekerjük a szereléket. Ugye ezt említettem, hogy ez az előketartó, ez 22 centi hosszú. Matyéri evezős pályán 3 méteres szerelékre van szükségünk, 16-17 tekeréssel biztosan tudjuk azt garantálni, hogy megfelelő méretű szerelékünk legyen. Ugyanúgy csak egy hurkot kötünk a végére, amiben beleakasztjuk. Ehhez nem szoktam hurokkötőt használni, ugye ez nem a végleges hurok. Ez csak arra szükségeltetik, hogy a szerelékrögzítő gumit beleakasztva a létrán meg tudjuk rögzíteni az adott szerelékünket. Igazából szólva, így már mehetünk is horgászni. Remélem nektek is be fog válni, próbáljátok ki, évek óta eredményesen használom ezt a fajta olmozást. Sok sikert, jó pecelt nektek vele!